érzelmében ragadt, és akkor arra gondoltam, hogy ezeket elmondom. Prabhupada would sometimes quote the verse, "Yena tena prakarena mana Krishna naveshayat," that it is the duty of the spiritual master to somehow attract the disciples' mind to Krishna and all the rules and rules and prohibitions, and they'll come later. Srila Prabhupád gyakran idézte ezt a verset, amiben azt mondja, hogy a lelki tanítómester kötelessége, hogy valahogy a tanítványnak a figyelmét Krishnára irányítsa, és minden szabály és előírás majd csak később jön. Of course, for all of us, the later has already arrived. Persze a legtöbbünk számára ez a később már elérkezett. It's not that we should think that, of all the rules and prohibitions will come later, then I don't have to be so strict now. Nem azt jelenti, hogy azt kell gondolnunk, hogy jó, minden szabály és előírás majd később jön, és most nem kell olyan szigorúnak lennem. But in these stories that come to my mind, they demonstrate a certain quality of Srila Prabhupada, just how much he was wanted to attract people to the lotus feet of Krishna. De ezek a történetek, amik eszembe jutottak, ezek azt a bizonyos tulajdonságát idézik fel Srila Prabhupádnak, hogy mennyire akarta az embereket Krishnához vonzani. And because Prabhupada always had that motivation behind everything he did, obviously he touched so many people's hearts. És mivel Srila Prabhupádnak ez a motiváció állt minden tette mögött, annyi ember szívét megérintette. Srila Shiva Maharaj and I last night we were speaking about the verse in the Srimad Bhagavatam that my dear Vyas, even though a devotee of Lord Krishna may sometimes fall down somehow or other, he certainly cannot become a fruitive worker again. Shiva Maharajjal beszéltünk tegnap a Srimad Bhagavatam egyik verséről, ami azt írja le, hogy bár a bakta lehet, hogy néha leesik, de nem tud újra gyümölcsöző tetteket végezni. Because anyone who has once tasted the nectar of the lotus feet of Krishna will never be able to do anything but remember that again and again and again. Mert bárki, aki megízlelte Krishna lótuszlábának a nektárját, az nem lesz képes semmi másra, mint hogy újra és újra emlékezzen erre. Prabhupada would oftentimes quote that verse too. Prabhupád is gyakran idézte ezt a verset. It's a verse that comes after the other verse that Tyaktva Svadanam Padanam Bhujam Hareya, that one who forsakes his material occupation to engage in a devotional service of the Lord may fall down in an immature stage, but there's never any danger of him being unsuccessful. Ez azután a vers után jön, hogyha valaki feladja az anyagi kötelességét azért, hogy az úrodaadó szolgálatát elkezdje és leesik az éretlen szintje miatt, akkor sincs semmi veszteség. On the other hand, even if a non-devotee perfectly engages in his occupational duties, he doesn't gain anything. És még hogyha egy abakta tökéletesen hajtja is végre az előírt kötelességét, semmit sem nyer. And then that verse, if anyone falls down, he'll never be able to forget that taste of Krishna's lotus feet. És aztán jön ez a vers, ami azt mondja, hogy ha valaki leesik, akkor sem lesz képes soha elfelejteni Krishna lótuszlábának az ízét. So, Prabhupada, he was, in the early years, he was just so merciful, attracting people to Krishna's lotus feet. A korai években Prabhupád annyira kegyes volt, hogy Krishna lótuszlábához vonzza a feltételekhez kötött lelkeket. And naturally, that's made Prabhupada also so very attractive. És természetes módon ez Prabhupádot is nagyon vonzóvá tette. I remember one devotee, his name is Prabhupada Das. I've known him for many, many years. Van egy bakta, akit Prabhupada Dasnak hívnak, és sok éve ismerem. He was given the name Prabhupada Das because he had always used to tell the story about how when he met first Prabhupada in 26th Avenue. Azért lett az a neve, hogy Prabhupada Das, mert mindig azt a történetet mondta, hogy amikor először találkozott Srila Prabhupáddal a második sugárút 26-ban. But he couldn't surrender for many, many, many years. De nagyon sok évig nem tudott meghódolni. But he could never forget this one incident that of which he experienced with Srila Prabhupada in 26th Avenue. De soha sem tudta elfelejteni ezt az egy esetet, amin akkor tapasztalt, mikor Prabhupáddal a második sugárút 26 alatt találkozott. He used to come and he used to sit and hear Prabhupada give lectures, and
he speaks openly about it, so I don't think he'll mind if I say it. He used to come high on drugs. Azt hiszem nem fogja bánni, hogyha elmondom, mert ő is mindig nagyon nyíltan beszél róla, de mindig eljött a templomba, és mindig be volt drogozva. But he liked the Swamiji. De nagyon szerette a Swamijit. And he was there right in the very, very early days, and when the Prabhupada had just started the 26th Avenue storefront. De már ott volt a nagyon korai napokban, amikor Prabhupada még épp csak megnyitotta ezt a boltot, mint központ. And he even said one time he was coming into the front door, and Prabhupada was standing by the front door greeting everyone as they were coming in the door. És azt is mesélte, hogy egyszer, amikor ment be, akkor Prabhupada ott állt az ajtónál, és mindenkit üdvözölt, aki belépett. And he said to Prabhupada Das, he said, Lon, that was his name, Lon, you're not on LSD tonight, are you? És azt mondta Prabhupada Dasnak, hogy Lon, ma nem LSD-ztél be, ugye? He said, no, Swamiji, no. És akkor mondta, hogy nem, Swamiji, nem. So, but that's not the incident that made him so much remember fondly Srila Prabhupada. De ez nem ez volt az eset, ami annyira azt tette, hogy mindig emlékezzen Srila Prabhupadra. Although it shows how accepting Prabhupada was. Prabhupada knew. Bár ez azt mutatja, hogy mennyire elfogadó volt Srila Prabhupada tudta. And he knew that if someone simply comes and hears and just gets some little contact with Krishna, that a person will never be able to forget. Tudta, hogyha valaki csak egy picit is hall, és valamilyen kapcsolatba kerül Krishnával, azt soha nem tudja majd elfelejteni. So one day he had come to 2nd Avenue, and Prabhupada held out a dhoti for him to he said, would you like to put this on and wear it? Prabhupada was inviting him to come and live in the ashram actually, but he was doing it this way. És egyszer eljött a második sugárútra, és Prabhupádnál volt egy dhoti, és akkor nyújtotta neki, hogy akarod ezt hordani. Igazából meg arra invitálta, hogy jöjjön és lakjon az ashramban, de ilyen módon fejezte ki magát. And Prabhupada Das said, he thought for a few moments and he said, Swamiji, I'm just not ready for this right now. És ő gondolkodott egy pár pillanatig, és azt mondta, hogy Swamiji, most még nem vagyok erre kész. And then Prabhupada extended the dhoti to him, and he said, please. And Prabhupada Das noticed a tear coming down from the corner of his eye. És Prabhupada jobban kinyújtotta a dhótit felé, és Prabhupada Das észrevette, hogy egy könyv csordult le a szeme sarkában, ahogy mondta, hogy kérlek. And he said that he could never forget that tear, that experience of Prabhupada wanting so much for him to have Krishna conscious. És azt mondta, hogy soha nem tudta elfelejteni ezt a tapasztalatot, hogy Prabhupada ennyire akarta, és ezt a könnyet, hogy Prabhupada ennyire akarta, hogy megkapja a Krishna tudatot. And it wasn't until 10 years later, actually, that tear actually finally took effect on his heart and made him want to come and take shelter in a temple. De csak 10 évvel később vált valóra hatása ennek a könyvnek a szívében, és menedéket vett egy templomnál. But Prabhupada was just, as we said, by this example, he was so accepting, so much wanting people to somehow just get that little taste so that they would never be able to forget. De Prabhupada annyira elfogadó volt, és annyira akarta, hogy az emberek megkapják ezt a pici ízt, amit utána soha nem tudnak elfelejteni. I remember I was with Shyama Sundar Prabhu. Shyama, of course, he has an ocean of stories about Prabhupada. Emlékszem, egyszer Shyama Sundar Prabhuval voltam, persze neki egy óceánnyi története van Prabhupádról. He and Malati, and a few years back, Malati, I think she was here in 2001 for Janmashtami. She told many stories at that time. Igazából ő és Malati, aki itt volt 2001-ben, és sok történetet mondott Srila Prabhupádról. But they were a Pune Yatra festival in Pune in India, and they were telling some stories there also at that time about the early days with Prabhupada. De pár évvel ezelőtt a Pune Yatrán voltak Punában, és ott meséltek történeteket Prabhupáddal töltött korai időkről. And Shyama Sundar was saying how in those early years
Well, they didn't really plan, to become devotees. They just somehow got caught up with the Swamiji, and they just decided they wanted to spend some time with him. És Shyama Sundar Prabhu magyarázta, hogy igazából nem akartak akkor azokban a korai években bakták lenni, de valahogy így összekerültek a Swamijivel, és vele akartak lenni. And they just got swept up in the enthusiasm to do things for the Swami. És elsöpörte őket a lelkesedés, hogy dolgokat csináljanak a Swamiért. Prabhupada would engage them in so many different ways and actually building the foundation for the Krishna consciousness movement. És Prabhupada annyiféle módon lefoglalta őket, amivel igazából megalapozta a Krishna tudatos mozgalom alapját. And Shyama Sundar, he also had a previous connection with intoxications. És Shyama Sundarnak is volt korábban kapcsolata a mámorítószerekkel. And while he was with Prabhupada, serving Prabhupada in the old temple original temple in San Francisco, he was served with some papers from the government. He had to go to court. És miközben Prabhupádot szolgálta az eredeti templomban San Franciscóban, akkor postáztak neki ilyen papírokat a kormánytól, hogy bíróságra kell mennie. Because finally this connection with this was catching up with him, and it happened to catch up with him while he was with Prabhupada. Mert utolérte ez a kapcsolat a drogokkal, és pont akkor, amikor Prabhupádot szolgálta. So he didn't know how to tell Prabhupada this. És nem tudta, hogy mondja meg Prabhupádnak. He just kept on serving them, waiting until it came closer and closer to the court date, and he was trying to think, how am I going to tell Prabhupada? I have to leave him. És egyre közelebb és közelebb került a bírósági tárgyalás időpontja, és nem tudta, hogy mondja meg Prabhupádnak. So hogy el kell hagynia. It got closer and closer to the court date, and he thought that if he didn't go, he could get into more trouble. So he had to say something to Prabhupada. És egyre közelebb került a tárgyalás időpontja, és gondolta, hogy ha nem megy el, akkor még nagyobb bajba kerül, ezért kell valamit mondani a Prabhupádnak. So he came right out and said, Srila Prabhupada, I have to go. I have to leave you. I don't want to leave you, but I have these papers that I'm being called to court, and I have to go to court for some previous contact I had with drugs. És akkor mondta, hogy Srila Prabhupád, nem akarlak itt hagyni, de el kell mennem, itt vannak ezek a behívók, el kell mennem a bíróságra a drogokkal való korábbi kapcsolatom miatt. And Prabhupada said, drugs? Prabhupád azt mondta, drogok? Oh, I used to sell drugs. Azt mondta, én is árultam drogokat, de hát így tehát a gyógyszereket is úgy hívják. Because Prabhupada was talking about what he did because he was selling pharmaceuticals, before. Mert Prabhupada... The words, it's the same in English, it's the same word. Prabhupada a gyógyszerekkel gondolt, amiket korábban árult, amikor gyógyszerész volt, mert angolul ez a szó ugyanazt jelenti. Prabhupada was just very, very light about it. He said, I used to sell drugs. It's not such a bad thing. Prabhupada nagyon könnyedén vette a dolgot, hogy hát én is árultam ilyen drogokat. And he told Shyama Sundar, go do what you have to do, and just when you're finished, you come back again. És akkor mondta Shyama Sundarnak, hogy hát csak menj, intézd el, amit kell, és amikor befejezted, gyere vissza. So Shyama Sundar, he went, and he had to take care of that, and somehow it got very serious, and he had to go and spend some time in prison at some date that was determined in the court. És Shyama Sundar elment, és hát nagyon komolyá vált az ügy, és azt döntötték el, hogy egy bizonyos dátumtól kezdve valamennyi időt börtönben kell majd töltenie. And he's thinking, how am I going to tell Prabhupada this? Gondolkozott, hogy fogom ezt megmondani Prabhupádnak. He had some time before he had to serve his time in prison, so he was able to go back and spend some time with Prabhupada. But he didn't want to tell Prabhupada that he was going to have to leave again and go to prison. Volt valamennyi ideje, mielőtt börtönbe kellett volna mennie, szóval visszament, hogy szolgálja Prabhupádot, de nem akarta megmondani, hogy majd megint el kell mennie, hogy börtönbe kerüljön. So it was getting closer and closer to the date when he had to leave and he had to go serve his time in prison. Egyre közelebb került az időpont, amikor el kellett mennie, hogy a börtönben letöltse az idejét. Finally, he had to tell Prabhupada again that he was going to have to leave him. És végül megint el kellett mondani a Prabhupádnak, hogy el kell, hogy hagyja. And he didn't know how to tell Prabhupada. És nem tudta, hogy mondja meg.
he approached Prabhupada again, and he said to Prabhupada, Prabhupada, actually it was Swamiji back then, it was not Prabhupada. He wasn't called Prabhupada till much later. He said, Swamiji, I don't know how to tell you this, but I have to leave you again. És akkoriban még Swamijinak hívták Prabhupádot, és akkor oda ment hozzá, hogy Swamiji, hát nem tudom, hogy mondjam meg, de megint ott kell, hogy hagyjalak. Prabhupada said, where are you going? És akkor Prabhupád kérdezte, hova mész? He said, Swamiji, I have to go to prison. És azt mondta, Swamiji, börtönbe kell mennem. And Prabhupada said, prison? You have to go to prison? És Prabhupád azt mondta, börtönbe? Börtönbe kell menned? And he said, and Shyama Sundar said, yes, it was connected to that court case I had about drugs. I have to go now and serve time in prison. És mondta, hogy igen, azzal kapcsolatos ezzel a bírósági tárgyalással, ami a drogok miatt volt, és akkor most el kell mennem börtönbe. And Prabhupada said, that's okay. Krishna was born in a prison. És Prabhupád azt mondta, hogy hát ez rendben van, Krishna is börtönben született. So Prabhupada just said, go, you do what you have to do, and then you come back again. És Prabhupád csak mondta, hogy csak menjél, tedd, amit tenned kell, aztán majd gyere vissza. So, it's turned out that Shyama Sundar, he left, he went to the prison, but he was able to somehow get it cut down to a shorter period of time, and then he went back to Prabhupada again. És Shyama Sundarnak tényleg el kellett menni a börtönbe, de valahogy sikerült elintéznie, hogy csak rövid időt kelljen ott töltenie, és aztán visszament Prabhupádhoz. And Malati, I remember she was also telling one story, because Malati, she had a history of also, she liked to take things. Malatinak is volt egy története, mert hát ő meg úgy szeretett elvenni dolgokat. She tell that story when she was here? Elmondta ezt a történetet? Yeah, because I remember she was telling that story also. I think it was at the time when they were having a fire sacrifice initiations, and Prabhupada told them they had to get some butter in order to make ghee for the sacrifice. Egyszer egy tűzáldozatra, avatásra készültek, és Prabhupád mondta neki, hogy szerezzen vajat, hogy gít csináljanak az áldozathoz. But nobody had any money during those times. Everything they got, they just would take it for Krishna. De akkoriban senkinek nem volt pénze, és akkor ha valamire szükségük volt, csak úgy elvették Krishnának. And they were discussing amongst themselves, how are we going to get this butter? És akkor így egymás között beszélgettek, hogy fogunk vajat szerezni. Nobody had money to buy butter. Butter was so expensive. Senkinek nem volt pénze, hogy vajat vegye, hát a vaj az annyira drága. And in America they have these trucks that go around from door to door that brings the milk, the cream and the butter, and everybody they have a running account. They come, they check every time to see who needs milk or butter and things like that. Amerikában vannak ezek a kis ilyen teherautók, ami körbe mennek és visznek az embereknek tejet, meg tejszínt, meg vajat, és akkor egy ilyen számlájuk van az embereknek, és azon figyelik, hogy akkor hova mit kell vinni. So Malati happened to just see one of these trucks stop in front of the building where they were. És Malati csak látta, hogy megállt egy ilyen teherautó az épület előtt, ahol voltak. And the person usually they stop there, they park the truck, they take the milk or the butter or the cream or whatever it is, they deliver to they never lock the trucks. És a személy, aki vezetett, az általában csak úgy fogja, amit vinnie kell, oda viszi az ajtóhoz, de soha nem zárják be a teherautót. Of course, it's not like that now. Persze manapság nem így van. No, everything they have to lock, even if they're just leaving for a few feet, go away a few feet. But during those days, they didn't lock. They would just go in the house, come back out quickly, and. Akkoriban nem kellett bezárni, de manapság még akkor is be kell zárni, hogy csak egy pár méternyire mennek, és csak épp bemennek a házba, és kijönnek, de akkoriban nem zárták be. So Malati thought she would dovetail her inclinations. És akkor Malati úgy gondolta, hogy lefoglalja a hajlamait. And she didn't know
that Prabhupada was actually looking out the window at the time. És Prabhupád meg igazából nézett kifelé az ablakon. So she saw the truck and she ran into the truck, in the back of the truck, and she picked up all these things of butter. It came out of the truck. És akkor gyorsan bement a teherautóba, fölszedett egy csomó vajat, és kijött. And she ran into the house with her arms full of butter. És berohant a házba, úgyhogy tele volt a keze vajjal. And later Prabhupada came down the stairs. És később Prabhupád lejött a lépcsőn. He said, Krishna was a butter thief too. És azt mondta, Krishna is egy vajtolvaj volt. As I said now, of course, we should not take these stories out of context. Persze ezeket a történeteket ne vegyük ki az összefüggésükből. We can easily take these stories out of context and think that we can try to dovetail certain inclinations. But it just shows the personality that Srila Prabhupada is. Mert hogyha kivesszük őket a kontextusokból, akkor azt gondolhatjuk néha, hogy bizonyos hajlamainkat mi is fel tudjuk használni. De csak megmutatja, hogy Srila Prabhupada milyen személyiség volt. We might say, why didn't Prabhupada chastise Malati for stealing the butter? Mondhatnánk, hogy miért nem szitte le Prabhupada Malatit azért, hogy ellopta a vajat. But it was just Prabhupada's personality, which was so unique and so merciful and so kind that he was accepting the devotees and somehow attracting them. De csak ilyen volt Prabhupád személyisége, hogy olyan kegyes volt, hogy elfogadta a baktákat, hogy valahogy vonzza őket. And therefore we have to understand sometimes these things according to time, place and circumstance. De meg kell értenünk, hogy ezeket a dolgokat helyi idő körülmény szerint értsük meg. These are all little stories that I was thinking of how attractive Srila Prabhupada was as a person and how he attracted the hearts of these persons that could never let them go from Prabhupada's lotus feet. Csak arra gondoltam, hogy Prabhupád mennyire így ilyen kegyes volt, hogy vonzza ezeket a személyeket, akik utána soha nem tudták elengedni a lótuszlábát. I was thinking of this last night because I was thinking about Shyama Sundar Prabhu because as many of you probably know, he has liver cancer. Tegnap éjszaka gondolkoztam ezekről a dolgokról, mert Shyama Sundar Prabhura gondoltam, aki, mint valószínűleg tudjátok, ilyen májrákja van. And I know Shyama Sundar Prabhu quite well. I spent time with him together in India. Elég jól ismerem Shyama Sundar Prabhut, együtt töltöttünk valamennyi időt Indiában. He's not the person who's a very strict sadhaka. Ő nem egy erős szadaka. But he loves Prabhupada so much. De annyira szereti Prabhupádot. He can't, not anything. If he starts talking about Prabhupada, the tears just come to his eyes. Hogyha elkezd beszélni Prabhupádról, csak könnyek gyűlnek a szemébe. And we see and we know so many devotees whose lives are built on this mercy from Krishna's pure devotee. És annyi baktát ismerünk, akinek az élete erre a kegyre épül Krishna tiszta baktájától. We should never think that if we see a devotee leave or something like that we should be careful that apichetsadara acharyo bhajate Krishna explains in the Bhagavad Gita. Even someone may commit an abominable action, still he could be considered saintly. He's rightly situated in his determination. Nagyon óvatosnak kell lennünk, hogyha látunk baktákat elmenni, arra, hogy Krishna elbeszéli, vagy elmondja a Bhagavad Gitában, még hogyha valaki a legelítélendőbb tettet is követi el, szentnek kell tekinteni, mert a törekvés a helyes irányba vezeti. We see so many devotees whose lives have been touched by the personality of Srila Prabhupada, and that has captured them there totally. They'll never be able to forget. Annyi személyt látunk, akit megérintett Srila Prabhupada, és soha nem tudják elfelejteni. Just like that story, I don't have time to tell it, and I know probably most of you heard it from Malati. The story she told when she was cooking for Prabhupada in Mayapur. Nincs időm elmondani, de Malati biztos, hogy elmondta azt a történetet, amikor Prabhupádnak főzött Mayapurban. It's kind of a long story, and there's not enough sufficient time
to tell it because the artika started in a few minutes. Elég hosszú történet, és nincs elég idő, mert elkezdődik az árati. But it was that story that she told, how she had to undergo many austerities to cook for Srila Prabhupada in Mayapur. De az a történet, amikor elmondta, hogy mennyi lemondáson kellett keresztül mennie, hogy főzzön Srila Prabhupádnak Mayapurban. And she had a very young child, Saraswati, at that time, and it was very difficult for her to cook for Prabhupada every day. She would have to go to Navadvip and back every single day just to get the boga because there wasn't enough money to buy the boga. És ez nagyon nehéz dolog volt neki, mert volt egy kislánya, Saraswati, és minden nap át kellett menni a Navadvipba bógát szerezni, mert nem volt annyi pénz, és onnan szerzett bógát. I'm making the story very short because of our time. One day Prabhupada asked her to cook for a big quantity of prasadam for all of his godbrothers who were coming to see him in Mayapur. Rövidítem a történetet, mert elég hosszú, de egyik nap főznie kellett Prabhupád Isten testvéreinek, akik jöttek, hogy meglátogassák Mayapurban. It was so difficult for her, but she surrendered. She had to cook everything over an open fire with smoke. Nagyon nehéz volt számára, de meghódolt, mindent ilyen nyílt tűzön kellett megfőznie, és füst volt. And then she brought the plate in, the first plate in, put it before Srila Prabhupada. És aztán behozta az első tányért, és Srila Prabhupád elé tette. And all his godbrothers were sitting around in the circle at that place. És az összes Isten testvére egy körben ült azon a helyen. Malati tried to just kind of slip in, and she kept her head covered and just put one plate down, and she was going to go get the rest of the plates. És Malati megpróbált csak úgy bekúszni, és betakarta a fejét, és lerakta a tányért, és próbált kimenni, hogy a többit is megszerezze. Prabhupada said to all of his godbrothers who were present, he said, "Oh, this is Malati Dasi." És Prabhupád azt mondta az Isten testvéreinek, akik ott ültek, hogy ez Malati Dasi. She would cut her throat for me, and I would do the same for her. Ő elvágná a torkát értem, és én megtenném ugyanezt érte. He said this to all his godbrothers. Ezt mondta az Isten testvéreinek. Showing Prabhupada, it was showing how much the devotees were willing to make sacrifices for him. Hogy megmutassa nekik, hogy a bakták mennyire készek áldozatot hozni érte. And he said I would do the same thing for her. És azt mondta, hogy én is megteszem ugyanezt érte. Prabhupada loved each and every one of his disciples so much. Prabhupád minden egyes tanítványát annyira szerette. So these are a few little jewels I wanted to share with you. Because I was thinking of them yesterday on Srila Prabhupada's Vyasa Puja. Ez egy pár ékszer, amit meg akartam veletek osztani, amikről tegnap gondolkodtam Srila Prabhupád Vyasa Pujáján. And now I think we will be greeting Shri Radha Shyama Sundar. És most üdvözölni fogjuk Shri Radha Shyama Sundart. Hare Krishna.